mondom önöknek, hogy alig hagytuk el a M4-es pályán a feljárót, már egy rendőrautó ott állt a feljárónál, és ahogyan elhaladtunk mellette, már felvette mögöttünk az utazó sebességet. Ha kell, akkor 10 percen belül 3-szor igazoltatnak, és ha kell, akkor bilincsbe verve elvisznek. És csak mutatom, hogy Magyar Pétert mikor szedik ki a rendőrök önök szerint. Mikor írják ki, hogy kövessen? Elmondom, semmikor. Szerintetek honnan tudja a magyar rendőrség, hogy pont az én autómat kell kiszedni? Így működik ma Magyarországon a demokrácia. Ott kívánok, urak! Megkérdezhetjük, hogy miért pont minket gondoltak kivenni ebből a forgalomból? Jó napot kívánok, én Szabó Bálint vagyok. Csak tényleg érthetetlen számunkra, hogy itt állnak az M4-es autópálya egyik felvezetőjén. Igen, pontosan és... a 450 számú. Igen. És aztán... Nem vagyok köteles ön tájékoztatni, de elmondom, rendszerfelismerő rendszerrel rendelkezik az autó. Ezt a járművet titkol emlékezik. Le fogjuk ellenőrizni, most viszont én kérek öntől valamit egyszerűen igazolványt. Igen is. Legyen kedves, jó? Jó. Semmiféle olyan szándékunk nincs, ami rossz nem lehet. Nincsen. Önnek van dápja, uram? A digitális állampolgársággal nem rendelkezünk. Nincsen, jó. Öntől csak egy személyigazolvány. Igen is. Le fogjuk ellenőrizni az adatokat, a kollégám ezt csinálja, de nekem egyetlen kérésem van, hogy mi 18 órára szeretnénk leérni Berettyóújfaluban. Fogjuk csak az intézkedés kellő ideig fogjuk önöket fenntartani. Jó, nagyon szépen köszönöm. Illetve mivel most szabadultam nemrég, ezért ezt még odaadnám? Jó. Rendben. Szóval, mint hallották, a Pest megyei rendőrfőkapitányság rendszámfelismerő rendszere szerint nem rendelkezünk, illetve nem szerepelünk a nyilvántartásban. Nem is kérem, hogy tovább mutassak, én kérdeztem most, mint a nézni. No, azok kedvéért, akik most kapcsolódnak be, közúti ellenőrzés folyik velünk szemben. Lázár János fórumára tartunk, és a Pest megyei rendőrfőkapitányság úgy döntött, hogy az M4-es gyorsforgalmi úton, miután elhaladtunk egy felhajtónál lévő rendőrautó mellett, a rendőrautó mintegy 4 kilométeren keresztül követett minket. A sofőr jelezte, hogy azonnal elindult az autó, mármint a rendőrautó utánunk, és aztán pedig az első benzinkút előtt mellénk jöttek és videóban megkísértek minket. Ha valaki azt gondolja, hogy ez a véletlen műve, és én összeesküvés elméletes vagyok, akkor az a kérésem, hogy kövesse ki most azonnal ezt az oldalt. Ha azt gondolja valaki, hogy én fideszes vagyok, akkor szintén most azonnal kövesse ki az oldalt. És ha azt gondolja valaki, hogy a március 15-i hotelszobás rendőri igazoltatás és az elmúlt hónapok rendőri vegzálása az mind teljesen véletlen volt, akkor szintén kövesse ki az oldalt, mert Magyarország miniszterelnöke kívánok lenni, független pártoktól. Független, valódi rendszerváltásért dolgozó miniszterelnöke, és aki nem gondolja úgy, hogy ennek van realitása, vagy pedig úgy gondolja, de azt hiszi, hogy engem a Fidesz támogat, azokkal nincsen dolgom. És azokkal sincsen dolgom, akik hisznek annak a Magyar Péternek, aki a Fideszből érkezett, aki a legjobban fizetett fideszes felsővezető volt, aki többet keresett, mint maga a miniszterelnök, és aki Varga Judit egykori férjeként eljátszotta a boldog házas életet, majd amikor
a Fidesz érdeke úgy kívánta, akkor meg eljátszotta a nagy halált és a válást. Tudják, velem ellentétben Magyar Péter gyerekeinek a keresztapját úgy hívják, hogy Gulyás Gergely. Velem ellentétben Magyar Péter családtagjait semmilyen retorzió vagy hátrány nem éri, nyugodtan bíráskodhatnak a Fidesz rendszerében. Tudják, amikor Magyar Péter beszédet tart, akkor a készenléti rendőrség őt védi. Akár velem szemben is, meg a kérdezőkkel szemben. Amikor pedig mi gondoljuk úgy, hogy fel kell lépni a rendszerrel szemben, akkor, mint látják, rendőri intézkedés alá vonnak. Így működik ma Magyarországon a kínai megfigyelő rendszer. Ez az a rendszer, amit a Pintér Sándor és a kínai kormányzati illetékesek közötti kormányközi együttműködési megállapodás keretében bevezettek ma Magyarországon. Megyek mindjárt. Megengedi, hogy tovább haladjunk mi is? Maga se tartsa fel tovább a forgalmat, jó? Az a kérésem. Tényleg az a kérésem, hogy azt mondta, hogy a szükséges ideig tart. Most ellenőrizzük. Jó, akkor megkérhetem, hogy legyen szíves távozzon. Jó, megkérhetem, hogy maga is legyen szíves és távozzanak előlünk? Most csinálom. 10 perc ellenőrizgetnek valamit. Jöjjenek. Ne tartsa fel feleslegesen. Én nem tartom fel, maga tartja fel fölöslegesen a mi autónkat. Ön állt ki az autók elé, uram. Én nem álltam ki az autók elé, magához jöttem. Uram, ez szabálysértés. Ez nem szabálysértés önmagában. A figyelmét, uram. Ez szabálysértés. Szabó úr, milyen papírt szeretne mutatni? Mert az előbb mutatni szeretne. Ha körözésbe szerepelnék, akkor gondoltam, hogy megmutatom, hogy jó, köszönöm. Akkor viszont mehetünk tovább? Önnel végeztem. Köszönöm. Az autóját ellenőrizzük, most van folyamatban, uram. Rendben van. Önnel befejeztem a kicsit. Köszönöm szépen. Remélem, hogy a hitetlenek ebből az egy alkalomból leszűrik, hogy kibaszottul nem vagyok fideszes. Remélem, hogy ebből az egy videóból mindenki tudja, hogy a rendszer legádázzabb ellenfele vagyok. És remélem, hogy ebből az egy kibaszott videóból minden birka módon gondolkodó ellenzéki polgártársunk észreveszi azt, hogy ki az, akitől tart ez a rendszer.